Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Én vagyok a rendezője annak a filmnek, amelyet látni fognak. A címe Illumináció. Ez a film a 70-es években született, és arra vállalkoztam benne, hogy a megszokott filmnyelvtől eltérő nyelven mutassam be azt, ami az emberben intellektuális, gondolati vívódást tárgya lehet. Egy film általában eseményekről, vagyis külső dolgokról és viselkedésekről szól. Én ezzel szemben az ember belső gondolati változásait szerettem volna bemutatni, vagyis arra törekedtem, hogy a főhős gondolati, intellektuális tájait térképezzem föl. Mindehez erőteljesen kevertem a műfajokat. Olyan játékfilmet fognak látni, amelyben vannak tudományos ismeretterjesztő, vannak dokumentarista, vannak improvizált elemek, és ezeket kevertem össze úgy, ahogy ezt akkoriban tette például Godard és sokan mások, mert úgy éreztem, hogy a film ezt lehetővé teszi. Az irodalomban egyébként már jóval korábban találkozhattunk ilyesmivel, hogy csak Thomas Mann doktor Faustusát említsem, amely szintén kevert műfajú. Van benne kritikai esszé, zeneelméleti esszé, és mindez keveredik a narrációval. Én is ezen a nyomon haladtam, de azt hiszem, ezzel még érthetőbbé váltak a nézők, az önök számára azok a kérdések, amelyek hősömet izgatják. Ezek pedig nagyon is komoly kérdések. Az például, hogy ki is az ember valójában? Hogy csupán egyfajta élő mechanizmus vagyunk-e, vagy létezik bennünk valamiféle szellem, lélek, amely más, mint a testünket meghatározó anyag? Hogy Pavlov kutyája vagyunk-e, amely meghatározott sémák szerint reagál, vagy pedig szabadok vagyunk választásainkban? Ez a kérdés gyötri filmem hősét. A történet a 70-es években játszódik, a kommunista rendszerben a cenzúra többször is közbeszólt. Néhány részt ki kellett vágnom, mert a 68-as lengyel tiltakozásokat mutatták be, alig maradt belőlük valami, de mai perspektívából nézve ennek már nincs jelentősége. Megmaradt viszont a lényeg, az a kérdésfeltevés, hogy mi is az emberi elme, milyen az emberi természet. Hogy a misztikus élmény és a kábítószer összehasonlítható dolgok-e, vagy teljesen eltérő rendszerekbe tartoznak. Az Illumináció pályámnak talán a legambiciózusabb filmje, és az az érzésem, hogy mint ilyen film megtalálta a maga közönségét, azokat a nézőket, akik szívesen gondolkodnak az életről, önmagukról. Ez a film mindenek ellenére könnyen befogadható film, könnyen érthető mindaz, amit elmondok benne. Az viszont, amiről beszélek, az nem könnyű. Mert itt filozofikus dolgokon kell elgondolkodni, a film pedig ritkán szokott ilyen direkt módon filozófiára hivatkozni. Én mégis megpróbáltam, remélem lesz elég türelmük, vagy éppenséggel bátorságuk ahhoz, hogy megnézzék az Illuminációt. Apropó a cím, én senkit sem akartam arra kényszeríteni, hogy lexikonokban keresgéljen, ezért a film bevezetőjében egy idős lengyel filozófia professzor elmagyarázza, mi ennek a kifejezésnek, a megvilágosodásnak a hagyományos jelentése. Vagyis minden, amit közölni akartam önökkel, benne van a filmben. Nem kell az interneten utána nézni. A következő műsor megtekintése 16 éven aluliak számára nem ajánlott. Először is mi az illumináció? Tudjuk, hogy az illumináció, mint megnevezés, mint fogalom Szent Ágostontól ered. A középkor századaiban lépten nyomon előfordul, és mint kifejezés fennmarad a középkor filozófiai nyelvében. Kifejezi azt a meggyőződést, mely szerint a tudáshoz elménk megvilágosodásával jutunk el. Ilyenkor a megvilágosodás ritka pillanataiban közvetlenül fogja fel elménk az igazságot. Úgy, ahogy a szem a való világot érzékeli. Valamit felismerünk, anélkül, hogy gondolkodnánk.
Az illuminációt azonban nem tekinthetjük valamiféle extázisnak, a tudattól független, elragadtatott állapotnak. Inkább felfokozott tudat ez. Azonban ehhez az állapothoz feltétlenül szükségünk van arra, hogy a szívünk tiszta legyen, mert a szív tisztasága lényegesebb, mint az elme működése. Neve? Frantyis. Vezetékneve? Retman. Mikor született? 1944-ben. Magassága 166 cm, testsúlya 76-20. Igen, ez már kisfokú rövidlátás. Ajánlatos lesz rendszeresen viselni a korrekciós lencséket. Vérnyomás normális, 130/80. Hajlama van gerincferdülésre, nagyon rendellenes sziluett. Legyen szíves a fényjelzésre a piros gombot, a hangjára a zöld gombot megnyomni. A rudacskát úgy kell mozgatni, hogy ne érjen a nyílás széléhez. Próbálja függőleges helyzetbe hozni a mutatót. Még egy kicsit, még egy egész keveset. Még. Rakja össze ezekből a kockákból a lerajzolt mintát, amilyen gyorsan csak tudja. Az elvégzett tesztek sokoldalú tehetségre, tudásvágyra, töprengésre való hajlamra mutatnak. Jól van. Rendben van. Ez elég is, köszönjük. Hagyja a táblát. Térjünk át a Hát akkor... Szia, ne legyen szíves. Egy pillanatra szabad. Az iskola véleménye is benne van. Az érettségi bizonyítványt egy pillanatra. Parancsolj. Az érettsége is prima. Mutasd csak. A maximális pontszámot javaslom. Én is igen. Rendben van, nagyon jó. Egyébként mi az oka, hogy éppen ide jelentkezett? Mi véte arra, hogy épp a fizika szakot választotta? Habár az érettségi alapján lényegében minden tárgyból egyformán jó. Igen. Miért éppen a fizika? Nyugodtan. Igen, attól... Tudom, úgy érzem, ez áll legközelebb. Majd... És elárulná, hogy a fizikán belül mi érdekli a legjobban? Van valamilyen speciális terület? Valamilyen speciális terület, ami mondjuk különösképpen érdekli? Esetleg. Igen, azt hiszem, hogy van. Nyilvánvaló. Hiszen nehéz erről így. Ne haragudjon, ugye, hogy ilyen kérdést teszek Egyáltalán fel, de ilyenek minket is képzelik a érdekel. felvételizők a hivatásukat. Akiknek még tiszta a fejük, elfogulatlanok bizonyos szempontból. Egy szóval, hogy élet céljaiból, törekvéseiből hogyan következik, hogy a fizika szakot választotta? Igen, ezt akartam. Erre most kérdezni. egész komolyan válaszolja? Általában a fizika. Persze. Nem szeretnék hülyeséget mondani. Tessék. Legalábbis az volt a célom. Szóval szeretnék bizonyos dolgokat megtudni. Igen. Nem gondolja, hogy ez bármiféle egyetemi tanulmánnyal kapcsolatban ugyanígy el lehet Jó, de mondani? tegyük fel másképp. Úgy érzem, Mert új dolgokat tanul. Hogyha az a azt kérdezem- tudás, amit a fizika ad, az konkrét, vagyis egyértelmű.
Üljenek le, kérem. Na, mit gondolsz? Lejönnek, mielőtt megkapjuk a diplománkat? Lehet, hogy ott lesznek még 65-ben is. Szurony, Szeged! Felzárkózni! Lépést tarts! Atomtámadás szemből! Fegyvert maguk alá! Szemedbe hunyni! Komolyan kérdezem, mi? Semmilyen felelősséget az atombombon. Nem tudom, miért kellene felelősséget érezni. Amikor is utolvégre az én segítségem és beleegyezésem nélkül eszelték ki. Az atombomba fizikusok... Az igaz, de végeredményben nem ők alkalmazták, hát nem ők dobták le. Szerintem elmúltak azok az idők, amikor a fizika bármibe beleszólhatott. Talán már 30 éve. 30 éve. Ha ma tesszük fel azt a kérdést, hogy dönthetnek-e a fizikusok a világ sorsáról, a teljes megsemmisítéséről, a nyugodt lélekkel válaszolhatjuk, hogy nem. A mi szerepünk ezügyben a múlté. A biológusok vették át a stafétabotot, akik génekkel manipulálnak. Ha arról kell vitatkoznunk, hogy miben felelősek a fizikusok, mondjuk ki bátran, hogy semmiben. Ha viszont általában merül fel a tudósok felelőssége, akkor nézzünk szét, de ne legyünk megalomániásak, ne toljuk magunkat A fizika, előtérbe, mint tudomány elvesztette vezető pozícióját. A fizika gyakorlatilag szürke, Ez az, egyszerű, erről van szó, ezt napszámos mondom én munka. is. Azt a lelkiismereti terhet, amelyet 30 évvel ezelőtt viselt, lerakta, és olyan tudományoknak adta át, ezt tudjuk mindnyájan. Én bevallom, hogy személy szerint ezeknek a tudományoknak a potenciális fenyegetés engem sokkal inkább nyugtalanít. Gondolok itt a molekuláris biológiára, vagy a génekkel kapcsolatos kísérletekre meg. Én azért két dolgot megkülönböztetnék, mert szerintem van a tiszta tudomány, amelyet mindenképp előre kell vinnünk. És ha valaki jó értelemben vett kíváncsisággal... Tiszta tudomány, tiszta költészet, nem létezik. Miért ne létezik? Nem létezik tiszta költészet? Az igazat megvalva, akik itt fizikával foglalkozunk, nem törjük még magunkat annyira a világ miatt. Jobban izgat minket, hogy fogjuk megcsinálni a karrierünket. Azt szeretnénk, ha lenne egy sok dohányunk, lenne saját villánk, meg kocsi. Inkább törődjünk, de tényleg, és ez nem hülyeség. Inkább törjük a fejünket azon, hogy hogyan jutunk be megfelelő társaságokba, ahol jól érezzük magunkat. Olyan emberek közé, akiknek tekintélyük van, és akik minket is elismernek, respektálnak. De ez általános jelenség. Szerintem erre mindenki törekszik a maga módján, és ez nem is hiba.
Ezek szerint, amit te mondasz, az volna normális, hogy egy fizikus, aki megszerezte nálunk a diplomát, fogná magát, és az első adandó alkalommal kivándorolna olyan országba, ahol a fizikával a legtöbbet lehet keresni, mert itt aránylag elég rosszul van eleresztve anyag. Hát igen. Mi szerelemből csináljuk ezt, és azt tartják természetesnek, hogy szerelemből csináljuk. Rosszul értetted, mert én nem azt mondtam, hogy az embernek itt Lengyelországban csak a pénz kell. A karrierhez szorosan hozzátartozik a többiek megbecsülése. És nem is akárkiké, hanem jelentős emberek véleményére gondolok. Szerintem ez legalább annyira fontos. Ha azonnal nem csinálja meg, akkor és felöltöd is volt. Meg fogsz fázni. Már elég hűvös van kint. Na most már menj, jó? Valamikor az alaktalan massza, az a hatalmas tömeg, amelyből később felépült a kozmosz, galaktikák, naprendszerek, sőt mi magunk is, együtt volt egy pontban. Ez volt az, amit az elsődleges koncentráltság állapotának nevezünk most. Tulajdonképpen nem úgy létezett az időben, ahogy ma az időt elképzeljük, és kiterjedése sem volt, méretesen. Aztán vagy 10 milliárd évvel ezelőtt a számítások szerint felrobbant ez a pont. Azóta a világmindenség az explózió folyamatát éli át. Na, bár egy kicsit... Pontosan ez a helyzet azokkal a galaktikákkal, amelyeket most észlelünk. Egyre távolodnak tőlünk, vagyis a világ anyaga, amelyben élünk, kitágul, megritkul, afelé tart. Azóta, hogy ennek a... Te milyen csillagegyben születtél, nem tudod? Én? Ez miért érdekel? Maga nyugtalan, maga nem szereti saját magát, fiatalember. Hiába fekszik le, az eszejárása nem hagyja békén. Sok minden történt magával, sok mindent élt át szívében, de még sokat fog látni. Gyerünk táncolni! Nekem nagyon tetszett, főleg a színek. De? Oda se figyelt, mikor átadtak meg.
Ennyi nem, Francsisek. Ne gyere hozzám többé, hagyj békén. Semmi értelme. Menj el, könyörgök. Menj! Menj! Itt kellene fölmennünk. Ezt az utat jól ismerem. Mi az? Mind gondolkozol? Valami baj van maga? Vlodek járt már. Vlodek? Te most onnan jöttél? Igen, és jó az út. Egy lakatlan szigeten. Ennél most egy pillanatra hagyd már abba, jó? Napozzunk. Egy pillanat. Ha úgy gondolod, hogy nem bírod, mehetsz autostoppal is, nem erőszak. Az a rohadt, hogy 3 újéval évet kell már ismételni. Ez nem valami oké. Rányó! Mi? Hallasz? Legyen, ne ös többet. Jó. Elég volt. Akkor pattanj ki. Jó van, megyek. Na? Gyere, fogd a cuccot, gyere már. Rögtön fel kell. Utolérlek, ne izgulj. Anyó! Siess, Öri, siess!
is egy kortya. Tessék. Bocsásson. Hallom, öreg, lekéstél. Mi van veled? Nem késtem le. Egyszerűen nem tudtam választani. Feladtam, de ez már régóta húzódik. Tudom, hogy választanom kéne. Sőt, muszáj lenne döntenem végre. Képtelen vagyok. Nem tudom, úgy érzem, hogy nem tudunk semmit se. Azt ismerjük, azt a fizikát, ami 20 éve volt érvényes. Ez idáig rendben is volna. Csak éppen fogalmunk nincs arról, hogy mi folyik ma a szakmánkban. Nagy üresség van az ember előtt. Hiába keresem azt a pontot, azt a területet a tudományban, onnan elindulhatnék. Fogalmam sincs, hogy miben lehetek jó. Most jó akarsz lenni, mi? De nem. Nem erről van szó. Nekem nem az kell, nem úgy akarok jó lenni. Az volna fontos, hogy találjak magamnak egy területet, ahol valami most születik. Ahol valami szintézisre lehet jutni. Lehetséges, hogy van valami esélyed, mondjuk 1 a 10 000-hez. Einsteinnek és egy pár másiknak már sikerült. Én nem Einstein akarok lenni, csak érted, nem akarom, hogy rögtön beskatujázzanak, betereljenek egy szűk, speciális munkára. A választás nem csak a fizikában, az életben sem egyszerű dolog, és főleg, hogyha nem arra koncentrálsz, amit csinálsz, hanem arra, amit esetleg elveszítesz. És a fizikában nincs mese. Amit elérsz, azt el kell érned 30 éves korodra. Induljunk talán ki abból, hogy az idő és a tér dimenziói között a legszámottevőbb különbséget az képezi, hogy még a térben a magunk által meghatározott irányban tudatos és célszerű mozgásokat végezhetünk, addig az idő mozgása az ember tudatában szinte automatikus, más szóval nem irányítható. Valamiféle mozgó fényforráshoz hasonlítható tudatunkban az idő múlása. Világosan látjuk a jelent és a múltat, amely még emlékezetünk sugarában áll, a jövőt viszont homály borítja.
Elképzelhető mégis, hogy egyszer találnak egy eszközt, módszert, hogy a jövőnket is bevilágíthassuk, vagy legalábbis növeljük a fény övezetét. De az sem lehetetlen, hogy vannak olyan emberek, akik a homályban is észreveszik már azoknak a dolgoknak a körvonalait, amelyek holnap történnek. Egy fizikus szájából talán meglepően hangzik ez az eszmefuttatás, de a tudományos gondolkodás ma már nem zárja ki azt, hogy a jövő épp úgy létezik a jelenben, mint hogy a múlt is benne van a jelen emlékezetében. Bocsáss meg. Hova mész? Franyó? Igazodik, nem lóg ki a sorból. Keményen tartja a lépést, lépést tart és egyszerre. 10 lépés. Keményen, ne kíméld a bakancsot. Feljebb a lábat. A bal kar nem lazsál, szép, egyenletesen. Felvinni a derékszíjig. Megmondtam anyádnak is, nem szólt semmit, de láttam rajta, hogy nem tetszik neki. Nagyon rossz, hogy nem vagyok. Nem akarom, hogy éreztest vele, nem akarom. Azért is jöttem, mert meg kell beszélnem veled valamit, Franyó. Igen, azt hiszem tudom, hogy mit. Igen. Igen, de csak annyit akarok kérni tőled, hogy húzzál ki most a csávából, jó? Különben talán nem is jöttem volna. Rossz időben jött. Le vagyok égve anyagilag is. És sajnos a barátnőim sincsenek itt, akiktől kérhetek, de ugye te megcsinálod, elintézed az orvost is, meg a többit. Malgosi, én... Tudod, értsd meg, Nézd. hogy veled akarok. Nem teheted meg, nem érted? Lehet. Nem azért jöttem ide, hogy megsajnáltassam magam, és zsaroljalak vele. Nem tudnám elviselni, de azért... Nem olyan nagy, hogy egy pillanat az egész, csak erre kérlek. Én pedig arra kérlek. Arra kérlek. Ne hülyeskedj, Franek, te is tudod, hogy lehetetlen. Nem igaz. Kár felfújni az egészet. Esküszöm, ha volna pénzem, nem is jöttem volna, de Éva elmegy. De Malgosia. Ne, tényleg. Nem is értem, hogy beszélhetsz így erről a dologról. Hát ez mégiscsak, ez nem lehet ilyen közömbösen, ilyen egyszerűen elintézni. Várj!
Ne vágj ilyen arcot. Úgyse tudsz becsapni vele, én... Figyelj ide, nagyon kérlek, ne roncsunk el mindent. Nem. De. Tessék, ez volna az a szoba. Menjünk be, gyere. Klassz. Hiszen hát a pincéből kell fölhozni? Igen, a pincéből. És víz van? Meleg víz nincs, ugye? Melegíteni kell, de be van vezetve. Azért jó lesz, ugye? Jó, nem lehet egy kicsit lealkudni? Hát olcsóbban nem adom ki, nekem is többe van. A férjem egyetemista. Ezt maguknak kell tudni, nem adhatunk ki olcsóbban. Tartsa vissza a lélegzetét egy kicsit. Nem akarja meghallgatni a szívhangot? De igen, érdeklődtem. Meg is próbáltam. 4 órás munkát, de ez nem oldja meg a problémát. Jelen pillanatban így teljesen reménytelen. Nem boldogulok. Na jó, de tisztában van azzal, hogy egyszer megszakítja a tanulmányait, később aztán nagyon nehéz a dolog. Nem lesz könnyű újra bekapcsolódnia. Úgyhogy szinte nem is tudok olyanról, aki abba hagyta a tanulmányait, és egy idő múlva folytatta, vagy befejezte volna. Én nagyon szeretném folytatni. A mostani körülmények között nem tudom. Nem. Akárhogy is nézem, nincs más megoldás. Ne segítsek? Nem. Megvan már. Vidd csak a kezed. Kenyérmorzsával etetik őket. Nem értenek a halakhoz. Aztán megdöglenek. Egész jó pofa, nem? Ez a te műved? Igen. Tetszik? Te kopogtasd meg ott a másik oldalon? Már megvan a másik akvárium is. Az majd a tetejére kerül. Klassz. Ismered a gupikat? A fátyófarkókat? Nem. Hát azok fantasztikusak, öregem. Olyan szivárványosak.
És ahogy úsznak, a farkuk úgy libeg, mint a fátyol. Az egész testük fátyolszerű, és a szkaláriák pedig, azok meg ilyenek, mint a sarló, ilyen forma. Azok is csodálatosak. Holthalaknak is nevezik őket emiatt. Csend legyen! Ne ordíts, hallod! Megölök, nem bírom ezt. Hallgass már! Most miért bőgsz? Jaj, Istenem! Nem sír a baba! Nem sír a baba! Jaj, Istenem! Hagyd már abba! A mérőt megnézted? Igen. Hát akkor miért rakta rá stemplit? Úgy láttam, hogy minden rendben van. Hogy rendben. Nem látja, hogy a nyomás csökken? Elnézést kérek, lehetséges... És azzal el van intézve, ugye? Mi a francot csináljak vele? Ne kiabáljon. Pofozzam meg. Igen. És ez nagyon sokáig tart? Nem tart sokáig, mindjárt elalszik. Érzem már. És utána milyen lesz? Jobban fogok aludni? Valószínűleg. Igen? Ezek szerint ez azt jelenti, attól félek, hogy holnap álmos és fáradt leszek a munkahelyemen. Nem, semmi probléma. Hát akkor én... A vizsgált személy fejbőrére erősített elektródák lehetővé teszik, hogy regisztráljuk a bioelektromos aktivitás változásait az agy megfelelő részén. A vizsgált személy elalszik. Rövidesen a lassú, szabálytalan amplitúdójú hullámok mellett rövid, nagy frekvenciájú hullámszakaszok jelennek meg. Ez a görbe a mély álomba merülés szakaszát mutatja. Az EEG görbén így módon megjelenő álom időtartama annál hosszabb, minél magasabb a vizsgált személy fáradtság szintje. Nagyjából 1,5 óránként jelentkezik az agyaktivitásnak ez a sajátos növekedése. E szakaszban megfigyelhető a szemgolyók jellegzetes mozgása a szemhéj alatt. Az álmok jelentős része az alvásnak éppen ebben a periódusában jelentkezik.
A szakirodalomban paradox fázisnak nevezett szakasz nagyfokú szellemi kimerültség esetén meghosszabbodhat. Akiket mesterségesen fosztanak meg ettől a fázistól, azoknál az érzelmi élet zavarai jelentkezhetnek, akár látási és hallási hallucinációk is. Hipnotikus álomban az elaltatott személy EEG görbéjét a hipnózist végző orvos befolyásolhatja. Nyissa ki a szemét, már eleget aludt, reggel van. Nyissa ki a szemét, már megvirradt. Felébredt. Túl vagyunk mindenen. Mit álmodott? Emlékszik rá, hogy mit álmodott? Igen, emlékszem. Nos? Nem tudom. Volt valamilyen udvar. És az udvaron? Udvar. Valami... Nem, ez nem lehet. Nincs értelme elmondani, mert az nem lesz ugyanaz. És körülbelül mikorra fizetik ki? 3 nap múlva. Na de én 17-én is aludtam, és 28-án is volt egy. Ezt a laboratóriummal tessék tisztázni. Azt tetszik hinni, hogy én élvezetből alszom itt? Nem. Élvezetből otthon szoktam aludni. De hát mit csináljak? Így mégis többet keresek valamivel, nem? Azon töröm a fejem, hogy mi volna, ha visszamennék és én is dolgoznék. Nem gondolod, hogy jobb volna? Annak nincs értelme maga. Olyan sok kiadásunk van. Ez sem megoldás. Egy fizetésből nem jövünk ki. És akkor mit csinálsz akkor a gyerekkel? Nem mondanád meg? Beadjuk bölcsödébe. Te voltál, aki a legjobban ellenezted eddig. Hát igen, de hogyha egyszer nincs más megoldás. Vállalok túlórákat. Ha túlórázol, még annyit se leszel velünk, mint eddig. Késő jársz haza, egész nap itt vagyok egyedül. Ha megjössz, fogod a könyvödet, és leülsz olvasni. A modern neurofiziológiai kutatások egyik célkitűzése az, hogy megállapítsák, milyen agyi struktúrák felelősek a szervezet bizonyos állapotáért, illetve tevékenységéért. A kísérletek lehetővé teszik az agy egyre pontosabb feltérképezését. A majom agyának meghatározott pontjaiba elektródákat ültetnek. E területek elektromos ingerlése agressziós tüneteket vált ki. Amint megszűnik az ingerlés, az állat megnyugszik. Emberen is végeztek már ilyen kísérletet? Igen. Igen? Igen. Akkor ezek szerint be lehet ültetni elektródokat az agyunkba, és megrendelésre produkálni dürohamot, agressziót. Igaz? Igen. Azt se kérdezett, hogy mi lett velem. Hát sejtem. Megnősültél, vannak gyerekeid. Feltételezem, hogy nagyon rendes vagy. Megpróbálsz kifogástalan apa és jó férj lenni. És ez baj? Ez még azt is elképzelem. Biztosan mélyen szántó problémáid vannak. És pokoli komolyan veszed magad. Igen? Tudod, azt hiszem, nem szabadna annyit foglalkoznunk magunkkal.
Egyáltalán nem vagyunk olyan fontosak, mint ahogy hisszük néha. Tehát valaki sugalmazza, súgja ezeket a gondolatokat. Nem tudom. Lehet, hogy csak úgy eszembe jutnak. Lehet, hogy én gondolom, lehet, hogy tehát valaki saját más. Maga. A maga fejében vannak. Nem, kívülről jönnek be. Kívülről, ugye? Akkor talán valaki mástól származnak. Nem tudom. Nem tudom megkérdezni. Ha most élnék még, mint azelőtt, akkor igen. Egy pillanat. Lehet, hogy így volna, de most nem tudom. Talán. Diagnosztikai célokra likvort vesznek le a beteg gerinccsatornájából. A folyadékot a továbbiakban egy pók testébe juttatják. A folyadék hatására a pók által szőtt háló megváltozik. Ez a normális pókháló. És ilyen a betegből vett likvor hatására szőtt háló. Péter Witt német kutató kísérletei arra mutatnak, hogy ezek a jellegzetes elváltozások akkor lépnek fel, ha a beteg szkizofréniában szenved. Ezen én is gyakran gondolkozom, Redmond. Minek élnek az ilyenek? Hiszen csak bajnak vannak maguknak is, másoknak is. És mennyi pénz megy el erre, barátom? Hé! Sajnálja tőlük? Dehogy, ki sajnálja? Csak néha eszembe jut, hogy hát, ha a mázolónak volt igaza. Kinek? A Hitlernek. El kéne küldeni őket a gázba, igaz? Nem, a gázba nem, de biztos van emberségesebb módszer is. Injekció, vagy mit tudom én. Ugye, érti maga, amit beszél? Mit ne értenék rajta? Maga egy ostoba barom, állítsa le azonnal a kocsit. Minek? Állítsa le! Mit csinál? Tényleg. Ne féljen, nem lesz semmi baj. Erősödjen. Igen, tartsd meg, jól akarják. Azt nem értem, illetve szeretném tudni, hogy szerinted van-e valami kritériuma, határa, de én erre most egészen konkrétan gondolok. Szóval, hogy meddig tekinthető embernek egy ember? Az orvos szemszögéből addig, amíg valamiféle biológiai működésre képes még. Igen, de ilyen formán az ember, mint a növény, csak is vegetálásra képes. Úgy tekinted őket, mint a testeket. Úgy beszélsz, mintha a testet el tudnánk választani a lélektől, mintha a lélek galamb módján kiröpülhetne a testből. Jó van, de ha egyszer itt ez az igazság, és ha itt egységről van szó, akkor hogy merünk, milyen alapon ilyen brutálisan, drasztikusan beleavatkozni a lélek materiális dolgaiba? Hiszen a sokkolás, elektrosokk például gyakorlatilag amputáció, hiszen az ember a kezelés után már
Nem az, aki a kezelés előtt volt. Nézd, tulajdonképpen minden orvosi eljárás beavatkozás a lélek materiális alapjaiba. Ezen kívül ez a megkülönböztetés, lélek és test különválasztás egyáltalán nem olyan egyszerű, nyilvánvaló. Éppen ezért nem mondhatjuk, hogy ez vagy az brutális, vagy kevésbé brutális beavatkozás. Ezek nem evidens dolgok. Jó. Semmije sem fáj? Nem. Fáradtnak érzi magát? Igen. Szóljon, ha valami kellemetlent érez. Nem érzek. Semmit? A közérzete milyen? Jó? Jó. Most figyeljen jól, legyen szíves. Igen. Érez most valami kellemetlent? Igen, igen. Mit? Nem tudom, de... Talán valamit meg kéne kapcsolni. Bekapcsolni? Miért gondolja? Mert a szag miatt. Milyen szag miatt? Milyen szagot érez? Nem tudom. Minden rendben van különben? Igen. Jól érzi magát? Jól, igen. Egy pillanat. Azt a kellemetlen szagot nem érzi már? Nem, semmit se. Semmit nem érez? Mi baj van? Vigyétek innen! Jaj, vigyétek innen! Vigyétek! Vigyétek! Meg... Mi baj van? Tessék? Mi történt? Semmi. Semmi? Minden rendben? Rendben, de... Már be is fejeztük. Vége az operációnak. Maga zenész? Nem, dehogy. Csak az ujjaim kezdtek zsibbadozni. Kicsit megtornáztattam őket. Matematikus vagyok. Azért vagyok itt, hogyha valami elromlik, megjavítsam. Mindenes. Az egyetemet folytatod? Hát persze, amint lehet, visszamegyek, de most persze ebben az évben már nem lehetséges. Függetlenül az anyagi és egyéb hasonló problémáktól. Valószínűleg szakot változtatok. Hát meg biológiára. Fizikáról a biológiára? Elég furcsa gondolat. Visszatáncolsz? Ha más, nem a fizika legalább tisztán matematikai eszközökkel él. Tudod, én azért lettem végül is matematikus, mert a matematika nem a létezőkre vonatkozik, nem a valóság a tárgya. Hát én azt hittem, hogy a fizika épp az a tudomány, amely a törvényeit, az alapelveit úgy írja le, hogy abból megismerhető lesz a valóság, a világ. Szóval, ahogy mondani szoktuk, ez a kulcsa a valóság megismerésének. Értem. Neked ez a rögeszméd, ugye, hogy a valóság megismerése valami iszonyú fontos dolog. Diagnózis: tüneti epilepsia. A röntgenfelvételek és az arteriográfia daganatot mutattak ki a baloldali agyfélteke parietális lebenyében. Szervusz, Franyek! Mi újság? Kérnék tőled valamit. Parancsolj, szívesen. Arra szeretnélek megkérni, ugorj fel egy percre az anyához, ha ráérsz. Persze. Össze kéne szedni egy pár könyvet és visszavinni az egyetemi könyvtárba. Ő tudja, hogy mit. Tudod, hogy kitűzték az operáció napját? Azt hiszem, ez is az. Igen. La Rose de la Musique. De mondja, nem okoz ez problémát magának? Nem baj. Ez be se fér a Majd így táskájába. külön veszem. Így kézbe fogom. Akkor jó. Maga szokott beszélni a fiammal, ugye? Mondja, nem tudja, miért nem akarja, hogy meglátogassam? Teszik tudni. Nem tudom, azt hiszem legalábbis abból, amit így a kórházban látok, hogy a betegeknek gyakran van ilyen időszakuk. Ennyit tudok. Igen.
Igen, igen, értem, köszönöm. Viszontlátásra. Igen. Gészt. Köszönöm. Tűt. Igen. A lélegeztetőt. Látsz engem? Nem ismersz meg? A cédulát? Ezen a darabon jól kivehető a tumor, látod? Itt ez a gömbölyű, sötét darabka. Ez nyomta az egészséges szövetet, és ennek a nyomásnak a hatására jöttek létre az epilepsziás rohamok. Itt, látod ezt? Igen. És mi történt volna akkor, ha nem operálják meg? Hogy mi történt volna? 2 hónapi agónia. Nem akarod megnézni mikroszkóp alatt? Nem. Erre még szükség van? Nem, a gyűjteménybe kerül. Minek? Ez a szokás. Biztosra veszem, hogy azért jött ide, mert szeretné megtalálni az utat önmagához. Igen. Ezért érdeklődik az iránt, hogy hogy élünk itt. Szeretné ezt megismerni közelebbről. Tudni szeretném, hogy mi az értelme, hogy miért. Azon kezdem, hogy nincs olyan ember, aki puszta semmiségért áldozná fel az életét. Ha tehát a mi testvéreink, van köztük nem egy fiatal is, igen. Egyedül voltak. Annyi értékről, mindenféle javakról lemondtak, az azt jelenti, hogy itt találtak valamit. Igen, értem.
Ha majd a kapun bemegyünk, láthatja a házacskákat, ahol a remeték laknak. Fák és virágok között élünk. A remete lakók is hozzáilleszkednek a természethez. Ott abban a kunyhóban, látja, az alatt a magas körtefa alatt, ott élt a legidősebb testvérünk. Tavaly halt meg. Még a múlt század végén lépett be szerzetes rendünkbe, több mint 70 éven át remetéskedett. Ott baloldalt az utolsó házban idős testvérünk lakik, aki teljesen különvált mindnyájunktól. És mióta? 14. éve. Ez nálunk külön kedvezmény. Adott esetben a főkáptalanul engedélyezheti a teljes egyedüllétet és a közös imákról való elmaradást. Ha valakinek szüksége van a magányra. Ezért... És ha meghal? Ha meghal, akkor eltemetjük. Az általában misztikusnak nevezett állapotokat jó néhány kutató az agy limbikus rendszerével hozza összefüggésbe. Az állapotok szabályozásában az úgynevezett neuromediátorok játszanak nagy szerepet. Ezek gyors váltakozása bekövetkezhet az egyén közvetlen pszichikai erőfeszítései nyomán, de ugyanúgy bizonyos farmakológiai készítmények, például LSD hatására is.
Miért jöttél ide? Tudom már, jól van. Várj, mindjárt összeszedem a holmidat. Nézd! Meg vagyok mi nélküledes. Ez nem szálloda. Hogy csak úgy jössz, mész, ahogy eszedbe jut. Amikor fiatalok vagyunk, lehetőleg nem hiszünk a képletekben. Haladéktalanul is egyenest az egeket ostromoljuk. Ha kissé érettebbek vagyunk már, ha rájövünk arra, hogy nem csak az eredmény számít, felfedezzük a játék lehetőségét, amit a tudomány nyújt. Hiszen tisztában vagyunk már vele, hogy sem a csillagászat, sem a fizika, sem a többi tudomány nem vezethet végső megismerésre, csupán bizonyos formába rendszerezze az ismereteink. Megvan! Fogd meg. Ne ezt hagyd, nézd meg, hogy mibe kerül. 17,50. Hagyjuk ezt. Gondoltam, hogy most már megengedhetjük, nem? Hát az ulung ugyanolyan jó, eddig is ezt vettük, és semmi bajunk.
A mai napon a Varsói Egyetem területén rendbontó elemek zavargást idéztek elő. A rend helyreállítására karhatalmi alakulatok léptek közbe. Nagyon helyesen mondta az előbb valaki, hogy az elita társadalomnak szükségkép az a része, amely felelősséget érez a többiekért. Igen. Na most már én úgy érzem, hogy ezt a problémát meg lehet egy kicsit fordítani oly módon, hogy az elit felelősséget akar vállalni a többiekért. Kétségtelen, hogy a társadalom a tudósokat, és a tudósok is önmagukat vezető rétegnek tekintik. Így kettős oka van, hogy felelősséget kívánunk Igen, de vállalni. a fizikusok munkájuk során hozzászoktak bizonyos jellegzetes gondolkodásmódhoz, sajátos deduktív eljáráshoz, és ebből meghatározott ítéletfajták következnek. Ezt automatikusan átviszik más területekre is, így egy kissé sematizálják a politikai és társadalmi jelenséget. Azt hiszem, ez felveti a kompetencia kérdését, vagyis hogy a tudós csak is arról beszéljen, amire felhatalmazása van. Az én véleményem az, hogy a morális szempont tágabb érvényességű, mint a tisztán műszaki vagy gazdasági, a merőben technikai jellegű vagy taktikai szempontok, vagy bizonyos értelemben a politika. Ebből pedig az következik, Azt hiszem, megengedhetetlen volna, ha pusztán szakmailag, szakember mi voltunkban mondanánk ki bizonyos igazságokat. Tehát a tudás, a vélemény csak is a szakmai területre korlátozódna. Az embereknek szerintem joguk van véleményt nyilvánítani, úgyis, mint állampolgároknak, mint társadalmi lényeknek. Igen, de... A tudósok ugye, mint a társadalom vezető rétege, felelősséget éreznek bizonyos értelemben, mondjuk a többség legalábbis felelősséget érez a társadalom egészét érintő tényezők miatt, a politikáért, Igen, az egész társadalmi rendszerért, tehát nem csak a saját tudományos területének gyakorlati eredményeit tartja szem előtt. Másrésztről viszont nem tudom fenntartani a státuszt. Egy bizonyos időn túl. Lassan itt van az ősz. Tehát elérkezett ugye a legkritikusabb pillanat. Úgyhogy végeredményben most már magán múlik minden. Ehhez csak annyit. Bár általában nem nagyon nézik a doktorátus eredményét. Ha jól sikerülne, az nem ártana. De sajnos nem tudom. Aggódom, hogy el sem készül vele időre. Na de... Fogd meg csak, légy szíves. Kész még, Marcsi. Holnap leszállítják a cuccot. Holnap után rögtön nekilátunk. Holnap után vasárnap. Na, és téged zavar? Hát, nem tudom. Vasárnap mindig van valami. Vendégek jönnek, és otthon is kell lenni. A családomban. Nekem azért jó a vasárnap, mert nyugalom van. Az embert hétköznap állandóan zavarják. Vasárnap belemerülhetek a munkába. A vasárnap mégis csak vasárnap. Tovább lehet aludni. Te nem szereted? Most
Utolérhetnénk magunkat. Nem szeretsz Erre otthon lenni? gondoltam. Nem tudom, nekem kell ennyi pihenés. Szabadidő. Az a megrohadtabb, amikor arra ébredek föl éjszaka, hogy a szívemben nyilal. És olyankor pokolian félek. Az EKG-ban van egy kis rendellenesség, de a panaszaidat inkább szívidegesség okozza. Akkor jó. Örülök, hogy csak ez van. Csak neurózis. Kezdődő koszorú érrelváltozásod van. Ebben a korban már lefelé indulunk a lejtőn. Jobb nem jön, csak rosszabb. Akadozni kezd a szervezet működése. Amit annyira kutattál, és ami annyira foglalkoztatta a fantáziádat, rád is vonatkozik. A tested megszabja a korlátaidat. Mi a döntésed? Én nem döntök, nem dönthetek. Legfeljebb ajánlok vagy javaslok. Jó volna egyszerűbben élned, kevésbé intenzíven. Amit 3-4 évre terveztél el magadnak, 20 szét 5 évre, 6 évre. Lassítsd a tempót. Azt mondod, hogy 5-6 évre? Hát ez nem érted. Ez nonsens, ez lehetetlen. Így is iszonyúan le vagyok maradva, éveket vesztettem el. Én épp most akarok intenzíven élni, mert idáig nem tudtam. Amit te ajánlasz, az... Nem tudom, azt akarod, hogy vállaljam a lelki nyomort, és éljek szellemileg leszázalékoltan? Igazad van. De akkor hogy segítsek rajtad? Én azért jöttem, gondoltam, hogy adsz valami tablettát, hogy tovább dolgozhassak. Azt is meg fogod kapni, persze. De te is tudod, épp úgy, mint én, hogy ez fél megoldás. Ezzel tisztában tudod, vagyok. De végül is az én dolgom. Én döntöm el. Én csak azért jöttem hozzád, mert nem tudom. Én a magam módján akarok élni, és ebbe akarok beledögleni. Gyönyörű szépen hangzik. De úgy tudom, hogy vannak hozzátartozóid. Nem egyedül élsz. A kritikus pillanatokban mindig összetöröd a preparátumokat. Most igazán nem kéne viccelődnöd.